Sziasztok, Magyar Balázsok a Baumettől. Gondoltam, hogy készítek egy videót arról, hogy a téglaépítésű, illetve a könnyűszerkezetes házaknak mi a különbsége, vagy mire kell inkább figyelni. Én mindig mondom, hogy az ördög a részletekben rejlik, és mutatok nektek egy pár dolgot. Elkészült ez az épület szerkezetkészben, vannak nyílászárak, fönn vannak a tetők, már a hőszigetelés is felkerült, és meg akarok nektek mutatni egy érdekességet, hogy általában az esteknek a 99%-ában mi van elrontva a teraszoknál, és hogy ázik be. Meg fogom mutatni, hogy mennyire vizes ez a belső rész. Bekerült ide egyébként azért egy purenit tábla, hogy egy tökéletes ilyen hőhídmentes szerkezet jöjjön létre. Mindig felteszem azt a kérdést, hogy ide a purenit tábla és a nyílázáró közé bekerült a tömítőanyag. Mi ennek a szerepe? Az a dolog lényege, hogy maga ez a purenit tábla, ugye ez egy sík valami, mint a hungaroszer táblának a teteje, és ha valahol láttatok már egy ilyen ablak alsó részt, az nem egy ilyen vízszintes síkelem, ahogy azt szépen rá lehetne tenni, és akkor tökéletesen össze tudna csatlakozni, hanem vannak benne ilyen bordázatok. Most ez, amikor rákerül erre a purenit táblára, akkor gyakorlatilag itt marad egy kis hézag. De ne ezen az apróságon izgulj, ha esetleg ez kimaradt, mert vannak ennél súlyosabb hibák is. Ha kiderül, hogy a teraszajtó alá nem lehet vízszigetelést csatlakoztatni, mert nem készült oda egy megfelelő vízszigetelést fogadó rendszer, vagy egyáltalán megfelelően kialakított vízszigetelés, akkor előbb-utóbb a víz bejut a padlóba, azaz a hőszigetelés és az esztrikbeton alá, ami ha pekhes vagy, már elkészült és már le is van burkolva. A legtöbb ilyen probléma az a teraszajtó és a teraszfal csatlakozásoknál szokott előfordulni. Ha jól megnézed, itt már készül az esztrikbeton belülre is és kívülre is. Ez az ajtó biztosan be fog ázni, nem is kell hozzá majd sok idő. Ha valahol vizet kapja egy ilyen terasz felül, akkor ez a víz be tud ide jutni. Legelőször azok veszik észre ezt a problémát, akik meleg burkolatot tettek a nyílás záró elé. Ez általában feldúzzad, ugye elkezd ázni, és akkor keressük ennek a hibának a forrását. Hogyha padlófűtésed van, ugye még hatványozottabban jelentkezik ez a probléma, mert a gőznyomás ugye elkezdi a padlót egészen pontosan felfelé nyomni. Ez a probléma, akár könnyűszerkezetes házat épít az ember, akár téglaházat, ez egy fönnálló dolog. Na most, az egy kérdés bennem, hogy miért használ valaki oxidbitumenes vízszigetelést, talajnedvesség elleni szigetelésre, és miért használom kritisként, ez egy ilyen örök kérdés számomra, ilyet már ne használjatok, mert már egy elavult vízszigetelő anyag. Ezeket a fotókat az elmúlt időszakban új építésű ingatlanokban készítettem. Látható, hogy ezt az ósdi elavult vízszigetelést építi be a legtöbb kivitelező. Ezt azért is mutatom meg, mert a lábazati vízszigetelést oxidbitumenes anyagból végképp nem készítünk, mert arra jobb minőségű anyagot célszerű használni. A videóban mutatott teraszajtó és teraszfal csatlakozásokra ez ugyanúgy igaz. Purenit táblát, ezt bekerült magába ebbe az ajtótok alsó részébe, itt ki van pórhabozva. Viszont a pórhab alatt gyönyörűen be tud menni a víz, azt ugye be tudom dugni ugye a collos tokomat, ugye látjátok, hogy belül mennyire vizes. Mert amikor ide éri az eső, akkor gyakorlatilag a pórhab ez nem vízszigetelő rétegként funkcionál, tehát ergo ide még ehhez a meglévő vízszigeteléshez föl kellene zárni ide még egy vízszigetelő anyagot. Ez lehet a bitumenes lemez, vagy lehet valamilyen kenhető anyag, de nem azok az anyagok, amiket a fürdőszobában használunk azért, hogy megakadályozzuk, hogy a csempe mögé ne jusson be a víz, hanem ide egy komoly vízsziget anyagot kell használni. Most a problémám az vele, hogyha menet közben kitaláljuk, hogy ezt a vízszigetelést fölengedjük a purenit táblára, azért, hogy megvédjük ezt a pórhabozási részt, tehát itt arról beszélek, hogy ez így fölhajtásra kerül, összedolgozva a meglévő vízszigeteléssel. A gondom az, hogy ha föl akarunk sütni egy bitumenes lemezt, vagy egy öntapadós bitumenes lemezt erre az egészre, a már betett XPS tábla miatt ezt nem tudjuk megcsinálni. Menjünk kicsit arra, hogy akkor megmutatom, hogy miről is van szó. Ide be volt téve egy LPS lap, ezt itt leütöttem. Látjátok egyébként, hogy fogácsákkal van föltéve, amely ennyi, ezt is meg fogom mutatni, hogy ezzel mi a probléma. Szóval, elkészül ez a vízszigetelés, ezt fölkenjük a falra, na de igen ám, ha itt fölhajtjuk, akkor valójában végig itt a falak alatt is a lábazati vízszigetelés, ezt föl kellett volna engedni a hóhatárig, tehát legalább
ami 30 cm, legalább egy 40 cm magasságig. Eddig. De ne felejtsük el, hogy ide még kap betont, meg még erre úgy tűnik, hogy hőszigetelés is kerül. Tehát ahol a végleges pad, vagy a terasznak a szintje lesz, ahhoz képest még egy 30 centire föl kéne hajtsuk ezt a vízszigetelést. Ez azt jelenti, hogy ha mondjuk eddig föl van betonozva és föl van burkolva, akkor innen még legalább egy 30 cm, tehát ebben a magasságig föl kellene hajtani a vízszigetelanyagot. De itt ez ugye nem készült el. Mi lett a megoldás? Levesszük ezt a EPS lapot, ami egyébként is alkalmatlan arra, hogy lábazati hőszigetelanyagot hordjon el, vagy lábazati hőszigetelanyagot, mert a vízfelvétele az sokkal nagyobb, mint az XPS-é. De akkor visszatérünk erre a problémára. A vízszigetelő anyagot, ha mondjuk bitumenes lemezről beszélünk, akkor azt föl kellene sütni, föl kéne olvasztani, ugye óvatosan azt, hogy a nyílászárót ne tegyük tönkre, erre az XPS-re, de az XPS alkalmatlan erre, hiszen meg fog olvadni, mert hőre lágyul. Tehát ergo itt lángolvasztással hiába próbálnánk ráragasztani a Pirelli táblára bármit, ugye fölhajtva a szigetelést. Itt eleve kudarcot vallunk, mert az XPS-re nem fogjuk tudni fölhajtani. Tehát maga a megoldás az lett volna, hogy a vízszigetelőanyag, ami le lett perítve, és ugye le lett olvasztva, ezt föl kellett volna még hajtani a falra, és behajtani a káva mögé, még azelőtt, hogy az XPS fölkerült volna erre az egészre. És a picit megmutatom nektek itt a másik oldalon. Látszik, hogy a láng mennyire megolvasztotta ezt az XPS-t. Tehát gyakorlatilag ezt most elkezdenénk szétégetni, akkor csökkentenénk a hőszigetelő képességét ennek az egésznek. Tehát a megoldás az itt az lehet, hogy le kell venni ezt az XPS-t, és ki kell alakítani egy normális vízszigetelést ezen a sarkon, mert különben be fog jutni a víz, ahogy már az előbb mutattam. A további problémám az az, hogy ez a hungarocell az nem pontperem módszerrel, hanem csak pontszerűen került felhelyezésre. Látjátok, mondjuk itt van a 70 centis hungarocell, és 70 centire be tudom dobni, bocsánat, ez 60 centire, de ezt gondolom máshogy megtehető. Berúgtam. Korábbi videóban már mutattam azt, hogy mennyit számít egyébként hogy pontperem módszerrel készül, és ne csak ilyen pontszerűen föltéve a hungarocell. Itt ugye a kivitelező ezt a hibát is elkövette, és ha megnéztétek, ez egy új építési ingatlan, több 10 millió forintba kerül ennek a megépítése. Persze gondolhatjuk azt, hogy a hungarocellre is fölhajtjuk, de alkalmatlan, mert itt most rászínezünk, és a ráhajtott vízszigetelés, vagy a fölkent vízszigetelés és a hungarocell között be fog jutni a víz, és akkor ugyanúgy visszaáztathatja az egészet. Tehát tök mindegy, hogy téglaépület, vagy tök mindegy, hogy könnyű szerkezet, ez a hiba ugyanúgy el van követve, és gyakorlatilag rengeteg kárt okoz, mert a hungarocell alatt nem fogjátok észrevenni, de tiszta víz lesz a padló. Láthatod, hogy hiába készült el a vasatlemezen a vízszigetelés, hiába lett beépítve a nyílászáró, és lett megfelelően kipurhabozva, rengeteg víz folyt be az ingatlanba. Szerencsére ezt még időben észrevettük, így a kivitelező ki fogja javítani a hibát. Ha ez elmarad, a víz bejutott volna a padlóba, és tönkretette volna a burkolatot. Ha a parkát a szegőlécet felemeled, és penészszagot érzel, az valószínűleg nem a véletlen műve. Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni a csatornára, és nyomni egy lájkot. Köszönöm!